A döntőben pirosban egy igazi nagyágyút láthatunk Dumitru Popov személyében, a moldáv versenyző, ugyanis nem kevesebbszer, mint 5-ször nyert már a veterán világbajnokságot 78 kg-ban, 2018, 19, 22, 23, 24, és a sorvételt rontottak. Oban Jana Kaspi KZ. Жаңы уникалдуу сервис. Эми Мой О аркылуу Kaspi KZ'ге телефон номер боюнча акча которсо болот. Көз ачып жумгуча комиссиясыз пайдалуу курс менен. Ошондой эле Мой О аркылуу Kaspi QR менен төлө. Оңой жана тез. Ал эми казакстандыктар Kaspi KZ аркылуу эл QR менен Кыргызстандан төлөй алышат. Болгону Мой О же Kaspi KZ гана керек. Барына ыңгайлуу, үйдөгүдөй. Мой О Кыргызстандын бардык операторлорунун абоненттери үчүн. 2021-es esztendő, akkor csupán csak bronzérem jutott neki, úgyhogy kiváló birkózóról van szó. On the finals in the red, Dumitru Popov, the 5 times world champion, 7-8 kg, the one time the bronze medalist. So it's fantastic. Ellenfele Anvar Kasimov, 41 esztendős, és a tavalyi esztendőben volt 5. helyezett, úgyhogy ez már egy óriási teljesítmény tőle, hogy itt egészen a döntőig verekedte el magát. In blue, Anvar Kasimov, 41 years old, last year he was the 5th the Veteran World Championship. És a döntőben egy perc, több mint egy perc telt el, és vezet az 5-szörös világbajnok ellen egy ponttal. Születéséig egyetlen pont a döntőben. Ezt a kirgiz versenyző szerezte. 5 másodperc van még sem. On the men's side, the winner is Nikola Jovanovic, Serbia. Kezdődik a döntőben a második menet közben. Bronzérmet szerez a C szőnyegen Nikola Jovanovic, Szerbia.
Fél perc van hátra, Kasimov vezet Kirgisztánból most 2-1-re. Óriási meglepetés lenne az 5-szörös világbajnok vereséget szenvedni a döntőben. És itt a meglepetés. It's a big surprise. The world champion, Akbar Kasimov. A 78 kg világ